Hát kedves nézőink, úgy gondolom, hogy mindenképpen jól jártak azok, akik a részt vettek a délelőtt a főzőversenyen, és hát azok, akik lemaradtak mindenről és nem tudták megkóstolni az ott készült finomságokat, mindenképpen ajánlom a Farkas utcát, ugyanis itt nem csak kézműves vásár van, hanem különböző finomságokat is meg lehet kóstolni. Itt nem messze tőlünk például van egy stand, ahol mindenféle különleges szállított édességeket lehet kóstolni, és ingyencebbnél ingyencebb sajtokat, de ezen kívül sok minden más is vár önökre. Egyébként tegnap Szabó Csaba kollégám is itt járt a helyszínen a Farkas utcában, ő készítette egy színes állítást. Nézzük meg azt, hogy ő milyen standokat keresett fel. Magyar Napok Farkas utcája színeiben és hangulatában egyaránt utánozhatatlan. Megfér, sőt kiegészíti itt egymást a járókelők derűs tömege, a vásárok izgalmának moraja és a mindig újat mutató kereskedőpultok ámulata. Jó napot kívánok! Egy írtózatos nagy fakanalat találtam itt. Mire jó ez a fakanal, tessék nekem megmondani? Így férfiak között. Férfiak között egy, hogy egy jó ennivalót csináljunk. A másik dolog még, ha véletlenül a szakács asszony nem jól csinálja a dolgát, akkor egy kicsit megigazítjuk a hölgyet, hogy az hogy odavalót, ami kell a bográsosba tegye bele, rendesen hátsó felére gondoltam, mondtam a szakács asszony. Na ez igazán egy jó magyarázat volt. Mit lehet itt kapni önöknél? Ér Mihály falváról jöttek? Mutassuk be ezt a kis standot. Ez egy nagyon komoly étkészlet, egy 6 személyes étkészlet, egy kerti partira, akármire, egy kinti kerti partira, nagyon ajánlott, nagyon szuper dolog. Milyen fából készült? Jégerfából készült. Egy darab fából készült, minden tányér és a tálalom is. Sok fát kipróbáltunk, de ez az egy fa, amíg a legjobb enni rajta, ami nem ad semmi ízt ki a fa. Anyaga nem ad ki sem. Látom, hogy itt ön mögött apró dolgok is vannak, ugye? Vannak. Ez mind konyha dolgok. Ez mind konyhai eszközök, ezek mind hosszú. Na, egyszer, most leteszem ezt a jó nagy fakanalat ide. Jó, és akkor most lássuk, hogy mi van itt. Ez miféle kanál? Az evőkanál, az rendesen sima evőkanál. Ilyen mély? Ilyen mély, igen. Értem. Ilyen mély. És mi van még itt? Favillától kezdve derejes szaggatótól, citromfacsarót, mézkiszedő, ecset, fűszeres kanál, teflonos kanalak, kezdve vágódeszkától végig minden. De ez nem mind égerfából van? Ez nem mind égerfá, bükkfából készültek, égerfából készültek, a padlizsán vágó diófából készült, mindennek megvan a saját jelentősége, hogy mi miből készüljön, mi mire jó. Napot kívánok, Isten hozta önöket ide Kolozsvárra. Honnan jöttek? Gyergyújfaluból, Hargita megye. Honnan, és mit hoztatok? Látom, hogy itt tele vagytok lekvárral. Milyen lekvárok vannak itt? Áfonya lekvár, málna lekvár, szeder lekvár, tehát amit a hegyeken be lehet gyűjteni gyümölcsöket. Gondolom nem irigylitek és meg lehet kóstolni, ugye? Meg lehet kóstolni. Akkor ez melyik ez? Ez az áfonya lekvár. Ez az áfonya lekvár. Ti szeditek ezeket? Igen. A jó édesen. Medvével együtt szeritek? Hát megvárjuk, hogy ő szedje le az ő részét, aztán majd mi a mi részünket. Ti részleteket. Látom, hogy itt van az a savanyúság, amiről már hallottam Erdélyből beszélni. Ha jól tudom, akkor ti ezt tárkonyecettel teszitek. Igen. El a rókagombát? Hogyan Igen. csináljátok? Hát előre megfőzzük a rókagombát, majd csinálunk egy tárkonyos, ecetes, mustármagos, kevés cukor keveréket, azt majd ráöntjük a gombára. Ezt kell hagyni legalább 2 hetet, hogy az ízek összeérjenek. Ezt savanyúságnak veszik az emberek? Igen, savanyúságnak. Sültek mellé, vadasok mellé, nagyon finom. Jó napot kívánok, zavarom? Nem, köszönöm. Ez azt hiszem, hogy a legveszélyesebb stand itt a Farkas utcában.
Mert ugye pálinkát kóstolni itt a melegben, az egy eléggé veszélyes dolog, vagy nem? Hát nem annyira, ezt mérsékelten kell kóstolni, hát az nem muszáj litert egyszerre meginni. Van többféle sorozatunk, például kezdődik a 33 fokos pálinkától, ami mézzel kevert pálinkák, csak a hagyományos gyümölcsökből készülnek. Vannak az ágyas pálinkák, akik pár hétig gyümölcságyon fekszenek, és utána vannak palackozva. A prémium pálinkák, amik a 18 különféle pálinkák, különféle gyümölcsökből készülnek, és van az 50 fokos sorozat, ami Erdélynek hoztam, mivel azt mondják, hogy a 44 fokos pálinkánk, mi nekünk a prémium pálinkánk 44 fokos, hogy az nagyon gyenge. Hát akkor próbáltunk csinálni egy olyan sorozatot, ami 50 fokot el tudja érni az 50 fokot is. Mivel hogy úgy tudom, hogy Kolozsvár környékén az 50 fokos az elég gyenge pálinka. Az idei ünnepi Farkas utca semmiben sem marad el az igen sikeresnek mondott tavalyitól. Sőt, talán erősödött is. Egyenesebb lett. Amolyan ütő erévé vált a mindenkori magyar napoknak.